nagy tisztelettel és szeretettel köszönti Önöket az Erdélyi Csillagok Irodalmi Egyesület. Kérem, hallgassák meg műsorunkat, melyben a költészet három gyöngyszemén keresztül két költőre emlékezünk. Azért választottuk ezt a műfajt, mert a zenéhez talán a költészet áll a legközelebb, szépen muzsikáló soraival. Az erdélyi magyar irodalom egyik vezéralakja, a költő Reményik Sándor, aki Trianon után az erdélyi Pásztortűz folyóirat szerkesztője volt. Életét két tényező határozta meg, kereszténysége és magyarsága. Sírkövén ez áll. Egy lángot adok, ápold, add tovább. Reményik Sándor. Jaj, jól hallottam-e? Van-e olyan vakmerő valaki, aki a végső világhervadásban e kikelet igét merte kimondani? Boldog vagyok? Kislányom, mondd még egyszer. Írd le nem egyszer, de százszor, ezerszer. Írd, mondd, rebegd, újjongd, kacagd, kiásd. Dobd fel a szót, és dobd fel a szíved. Mint szép, piros labdát a csillagoknak, amit a szférák zvengve visszadobnak. Boldog vagyok. Ne bánd, ne szégyeld, ne törődj vele. Íjak világban illik-e vagy se? Hadd fájjon, s följön a világ feje. Mondom neked, ezt a te tiszta boldogságodat nem irigyelik meg sem az emberek, sem az istenek. És érzed, milyen ragadós e szó? Rám is ragad. Az Isten is megállt. Terjezd el ezt a bájos ragályt, ezt a gyermeki, drága, szent dacot, boldog vagyok. Jöttem végtelen temetőkön át, árnyak nyüzsögtek bennünk, emberek. Egy szót próbált formálni néma szájuk, és tudták, hogy én is ezt a szót keresem. Az igét, e kikelet igét lestük a világhervadásban. És egymás ajkán hiába kerestük, mert nem volt bennük sem hit, sem erő. Áldott, ki helyettük is vakmerő. S zord estébe így beleragyog, boldog vagyok. Világvinkeltjét dudva veri fel, bűn is, bánat is, halál is terem. De mindig gyom, és mindig idegen. S gyomlál a kertben szűz, örök erő, s virraszt az ifjúság, s a szerelem. Éva, ne félj, csak mondd, csak mondd, csak mondd győzelmesen. Boldog vagyok.
Reményik Sándor. Szív. Szív. Ember szív. Csak olyan, mint a másé. De mégis másnál rokontalanabb. A végzet jegyese s az elhagyottságé. Szív. Ember szív. Szív alakú sziget. Körül nyaldossa bánat óceán. Körül tombolja sötét gyűlölet. Szív. Figyeld a rendhagyó verését. Néha szinte eláll. Aztán jön egy óriás dobbanás a csillagokig fel. Azért sem a halál. Szív. Árva szív. Hogy fogták két marokra ezt a szívet vaskesztyűs századok? Hogy szorították irgalmatlanul? És íme mégis azért is dobog. Nézd meg ezt a szívet. Immárom teste sincs. Csak puszta szív, kitépet szív. De éppen így lehet mérhetetlen kincs. Ha bűne volt, a testével elmúlt, megsemmisült. A pusztában önmagára talált a szegény szív, s minden vadrózsája meg nem esült. Vedd ma körül áradó szerelemmel ezt a szent, szív alakú szigetet. Magyar szív az, sokat szenvedett szív. Az én szívem, a te szíved. Kapuk, magas házak, fényes udvarok. Nyíjatok meg lábam előtt, ha arra indulok. Erdő közepében járok, egyszer majd rád találok. Csillagom vezess, én utánad megyek. Felhők fenn az égen, vártunk már nagyon. Esőt hoz a virágoknak, most elvárnom. Erdő közepében járok, egyszer majd rád találok. Csillagom vezess, én utánad megyek. Fehér ingem tiszta legyen, olyan, mint a hó. Átok engem, el ne érjen, ne bánthasson a szó. Erdő közepében járok, egyszer majd rám találok. Csillagom vezess, én utánad megyek. Erdő közepében járok, egyszer majd rám találok. Csillagom vezess, én Babits Mihály költői világában mindig jelen volt az erdélyi hagyomány, az erdélyi kultúra és az erdélyi lelkiség. A dunántúli, szekszárdi költő öntudatosan vallotta magát Pannónia szülöttének és a latinos tradíciók őrzőjének, ugyanakkor mindig teljes magyarságban és az egész országban gondolkodott. Ennek az országnak azonban nem a nagyhatalmi döntések jelölték ki a határait, hanem a történelmi hagyomány, az anyanyelv és a szellem. Ebben az értelemben érezte magát illetékesnek Erdélyben is Babits, olyan magyar írónak, akinek nem csak ismernie kell az erdélyi múltat és jelent, hanem felelősséget is kell vállalnia azért, hogy az erdélyi magyar élet, hagyomány és kultúra fennmaradjon a jövőben. Babits Mihály, áldás a magyarra. Ne mondjátok, hogy a haza nagyobbodik. A haza az egyenlő volt mindig. Ezer év óta már és mindig az marad. Mert nem darabokból összetákol darab. Egy test a mi hazánk. Eleven valami. Nem lehet azt csak úgy vagdalni, toldalni.
máskor is hevert már elkötött tagokkal, zsibbadtan alélt a balga erőszakkal. De mihelyt fölengedt folytó köteléke, futni kezdett a vér elapadt erébe. Visszakapta, ami soha el nem veszett. Nagyobb nem lett avval, csak egészségesebb. Lám igaz jószágunk visszatér kezünkre, bár a világ minden fegyvere őrize. Mert erős a fegyver és nagy hatalmasság, de leghatalmasabb mégis az igazság. Útja, mint Dunánk és csillagok útja, nincs ember, aki ezt torlaszolni tudja. Él a nagyisten, és semmi sem egy kárba. Magyarok se lettünk pusztulni hiába, hanem példát adni valamennyi népnek, mi görbék s biztosak pályái az égnek. Ebből tudhatod már, mi a magyar dolga, hogy az erős előtt meg ne hunyászkodna. Erős igazsággal az erőszak ellen így élj, és nem kell félned. Veled már az Isten. Kelnek a zsarnokok, tűnnek a zsarnokok. Te maradsz, te várhatsz. Nagy a te zálogod. Zsibbad a szabadság, de titkon bizsereg, és jön az igazság közelebb, közelebb. Műsorunkban közreműködtek a II. Rákóczi Ferenc Katolikus Szakközépiskola és Gimnázium diákjai. Farkas Edit, Gulyás Etelka, Szabó Roland és Sári Katalin tanárnő. Köszönjük a figyelmüket, Isten áldja őket!